műsorvezető vagyok. Hát én meg azt mondom, hogy ma eddig négy, hogy is mondjam, legjobb nótaénekes láthattunk, és még következik kettő. Hát ezért nagy tapsot kérünk. Igen. 1985 és 1993 között az érsekújvárosi zeneiskolában tanult ének és zongora szakon, 2000 és 2005 között a budapesti Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem énekművész szakán tanult, itt diplomázott 2005-ben. 1998-tól 2000-ig a budapesti Operettszínház tagja volt, 2001 és 2003 között a debreceni Csokonai Nemzeti Színház foglalkoztatta. Két egymás követő évben vendégszerepelt a londoni Covent Garden iskolában. Ezek után két éven keresztül az USA-ban és Kanadában koncertezett. 2016-ban magyar ezüst érdemkeresztet kapott. Aki most következik, mikor a takarásban ránéztem, mondom, hát itt a Csárdás királynő. Szóval most következik csak a Csárdás királynő, Szeredei Krisztina. Szép jó estét kívánok! Csendül a nóta, perdül a lány, most ide húz a fülembe primás, nyírva van úttól a szívtel a szól, csúszik a föld is a talpam alól, harmad csillag, közüstös levele. Hölgyeim és uraim, nagy-nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm én is Önöket. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ismét itt lehetek. Hát kérem szépen, emlékszem rá, hogy amikor márciusban itt jártam Önöknél, életemben először egyébként, akkor épp egy dubai nyaralásból jöttem meg egy útról, és most képzeljék el, most épp Görögországból jöttem ide Ceglédre. Komolyan mondom! És képzeljék el, hogy amíg én ott a különböző görögországi régi történelmi köveken, kavicsokon lépkedtem, sétálgattam, arra gondoltam, hogy
Istenem, de jó lenne, ha már megint újra Cegléden lehetnék. Tényleg, ezt szívemből mondom. Hát és mit ad a jó Isten? Itt vagyok. Hát ezzel a csodálatos zenekarral egy hatalmas tapsot nekik már most a műsorom elején. Hát hölgyek, urak, hogy tetszenek lenni? Jól? Jaj, de jó. Ebben a kicsit nehéz időszakban, hát ugye azt szokták mondani, hogy valahogy ki kell tartani, át kell vészelni mindent, és a magyar bizony mindent átvészel. Csak legyen egy kis szeretet, legyen egészség, mert az talán a legfontosabb. Hát és legyen mit enni, legyen mit inni, ugye? És hát legyen egy jó kis pálinka mindenkinek ott a spájzában. Nem vicc, én is szoktam fertőtleníteni. Az énekeseknek a legjobb, hölgyek, urak. Nem vicc ez sem. Hát bizony, és eszembe jut erről egy vicc. Megengedik, hogy elmondjam? Szuper. Két székely beszélget. Kérdezi egyik a másiktól. Kend, ivott már rossz pálinkát? Ittam. És milyen volt? Jó. Hát azt kívánom, hogy tartsanak ki, jön a jó világú, hölgyek, urak, de én szerintem nincs itt semmi rossz, mert aki a magyar nótát szereti, az rossz ember nem lehet, és annak az élete is jó. Így van? Na hát akkor engedjék meg, hogy én is a legszebb dalaimból válogatva egy csokrot adjak elő önöknek. Fogadják nagy szeretettel, és kérem, mindent énekeljenek velem, amit ismernek. Tapsoljanak bele mindenbe, mert most vagyunk itt, most kell egy jót mulatni, most kell jól érezniük magukat, és reméljük, hogy olyan lelki táplálékot tudunk önöknek adni, hogy az elkövetkezendő hetekre, hónapokra mindenki emlékezni fog ránk, addig, amíg újra el nem jövünk. Jó? Na és akkor menjünk egy kicsikét a Tiszapartra, és álmodozzunk együtt Szalai Antal és cigányzenekarával. Csilingelő est harang, összemúló padon.
És akkor a legdrágább ceglédi közönségnek. Ó, hogy én szeretlek, nem szeret úgy senki. Na, hadd halljam. Ahogy én csókollak, nem csókol úgy senki. Jaj, de jó a hangjuk. Így sose vártam, így sose kértek. Így még nem szerettek soha, soha tényleg. Minden virág az én szerelmemből nyílik, ez az én szerelmem elkísér a sír. Minden tóta az én bánatomon zengél, mert ahogy én szeretlek, nem szeret úgy is. Halljátok, cigányok, valahogy ma oly jó kedvem van. Nótámat játszátok, mert a panos szívem lelkem van. Öröm vagy bánat ír, ide jön az ember mindig, azt látom. A jóket sokat ír, s te kézen ízi oly jól tudjátok. A jóket sokat ír, s te kézeni ti oly jól tudjátok. Prímás mi tagadás, tele van a szívem nótával. Lelkembe belelás, gyere ide most a bandával. Hogy húzzátok, húzzátok az angyalát, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csuda jó kedvet csináltok. Na hozzátok, hozzátok az angyalát, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csuda jó kedvet csináltok. Húzz rá! Ácsi! Hogy hozzátok, hozzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok. Hozzátok, hozzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok. Nád a házam, teteje, teteje, rászállok a címeg. Na mindenki! Ez az, ha lesz a nagy világ.
egy csikós, igen nyolkol meg így, ő megnézik, ha csárdás jár a csárda közepén. A szegedi csikós, egy kavallér is nagyon, a Katinak rajtos kendőt vesz a piacon. Rajtos kendő nagyon drága, neki csak van a csikó ára. A szegedi csikós, igen nyolkol meg így, ő megnézik, ha csárdás jár a csárda közepén. Érdemlek én ekkora tapsot? Jaj, de kedvesek! A zenekar érdemli, ugye nagyon nagyot a zenekarnak. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hát fantasztikus itt lenni. Még egy kicsit énekelek önöknek, jó? Nagyon-nagyon szép dalt hoztam el magammal. Egy olyan dalt, ami a szívem csücske. Azt hiszem, múltkor már említettem, hogy én felvidéki származású vagyok, és ezzel a dallal szoktam összekötni a világon szétszóródott magyarokat. Úgyhogy egyesüljünk, és mindenki énekelje velem. A dal címe Ott, ahol zúg az a négy folyó. Fogadják nagy szeretettel! Megnyúlnak vakít a fény, ragyog a világ. Dombok ormain érik már a bor, s valamennyi vén akácfa menyasszony csokor. Zöld aranya bázsit sejme, kék ezüst lató. Csendes ilyen a halkan felsír a tárogató. És most mindenki velem együtt. Ott, ahol zúg az a négy folyó, ott, ahol szenved dió, az ősi várfokáz, honvéd áll a horgitán, s Erdély szent bércére zúgva száll, visszaszáll a magyar turul. Magyar földről székely földre szállnak fellegek, kigyúlnak a magyar tüzek, lobogó szemek. Míg az égen is hadak útjai jár, a legendák hős vezére Borimára száll. Szemlek
nélkülem, csak a zenekarral, gyere Tónikám, ott ahó. És köszönjük a közönségnek az éneklést! Hát érdemes volt hazajönnem Görögországból! Szépen búcsúzunk, vagy bírják még? Uraim, búcsúzunk, vagy bírják? Még egy kicsit, jó? Hát kérem szépen, nem tudom, tudják-e, hogy ma van a strandok éjszakája. Úgy gondoltam, hogy befejezzük a műsort, és megyünk a strandra. Jó? De mi maradunk, mert mi a saját levünkben fürdünk most itt az urakkal. Hát kérem szépen, akkor itt a búcsúzásról jut eszembe egy mondás, egy vicc. Én kérdezném önöktől, hogyan búcsúzik el a szemorvos? A viszontlátásra, igen. Hogyan búcsúzik el a fülorvos? A viszonthallásra. És hogy búcsúzik el a nőgyógyász? Majd benézek. De még nem búcsúzunk, hölgyek, urak! Hanem jöjjön egy utolsó kör! Természetesen bírjuk! Örülünk, hogy itt lehetünk végre! Egy utolsót még nótázzanak velem, jó? Aztán remélem, hogy találkozunk még. Kék nevele! Sok szőke, barna legény.
ha meghalok. Nem zörög a haraszt, ha a szél nem fújja. Virágos a kedve, ha az addig húzza. Hajlik szívem jobbra, balra, minden neki szűke vagy barna. Nem vagyok én olyan válogatós fajta. Hajlik szívem jobbra, balra, minden neki szűke vagy barna. Just shine.
Ne feledjék, majd benézek!